Köszöntöm kedves nézőinket, stúdiónk mai vendége, a Karcagi Többcélú Kistérségi Társulás Bölcsőde Intézményének vezetője, Németné Szilágyi Ilona. Köszöntöm itt a stúdióban. Én is köszöntök mindenkit. Októberben egy gyönyörű szép napon átadásra került a felújított Varró úti bölcsőde. Beszélgessünk most erről az alkalomról. Milyen pályázatból sikerült felújítani ezt az intézményt? Egy topos pályázatból, ami 550 millió visszanemtérítendő támogatást takar, ebből sikerült felújítanunk a bölcsödénket, valamint létszámbővítés is sor került ennek a felújításnak vagy alkalmából. Mennyi időt vett igénybe ez a felújítás? 2021. november 8-ával költöztek át csoportjaink két óvodai telephelyre, a Táncsis 19-be, valamint a Takács Péter úti óvodába, és visszaköltözni pedig a új felújított bölcsödénkbe 2022. október 17-ével történt. Jelentette valamilyen gondot az, hogy nem a meglévő épületben, hanem más telephelyeken működött az intézmény? Szerencsére nem jelentett gondot, ugyanis mind a két óvodai egységbe olyan lehetőségek, olyan feltételek lettek kialakítva, amelyek alapján működhetett ténylegesen a bölcsödénk. Átköltözés után hamar berakták a kisgyermekek is, munkatársaim is nagyon hamar megszokták, és én úgy gondolom, meg tudom is, hogy nagyon jól érezték magukat az óvodai egységekbe, együtt az óvodás dolgozókkal és a óvodás gyermekekkel is. De azért mégiscsak jobb egy a 21. századi követelményeknek megfelelő vadonatúj bölcsőde falai közt tölteni a mindennapokat. A pályázat keretein belül konkrétan milyen felújítások történt? A felújítás keretében teljes felújításra került a nyílászárók, a víz, gáz, elektromos rendszer, a konyha teljes felújításon ment szintén keresztül, szigetelés kapott az épületünk, valamint megújuló energiaforrásként napelemek kerültek a harmadik, vagyis a középső pavilonunk tetejére, amely ugye segít majd egy kicsit visszapótolni az energiafogyasztásunkba. Valamint a felújítás alkalmával az eddig használaton kívüli hármas pavilont visszakaptuk, az is teljes mértékben felújult, és plusz 28 férőhely létesítésére kaptunk lehetőséget ezáltal. Tehát az épület az teljesen megújult, de akik jártak mostanában a bölcsődeben, azok látják, hogy bent is újak a bútorok, illetve az udvaron is változások történtek. Igen, hát az teljes eszközkészletünk kicserélésre került, mondhatom úgy is, úgy, mint a bútorzatba, textiliákba, edényekbe, elektronikai eszközökbe. Az udvaron teljes mértékben az európai szabványnak megfelelő kültéri játékok kerültek telepítésre. Kerítésünk is teljes mértékben, ami körbe öleli a bölcsödét, nem felújításra, hanem cserére került. Nagyon fontos ugye, hogy milyen nevelői közösség dolgozik együtt nap mint nap egy intézményben, és főleg a bölcsődében, ahol azért nagyon kis gyermekek vannak, és a szülők szeretik, hogyha biztonságban vannak. Milyen a nevelőtestület a bölcsődében? Örömmel mondhatom, hogy minden kisgyermek nevelőnk szakképesítés, a rendeletben előírt szakképesítéssel rendelkezik. Néhány kisgyermeknevelőtársam már főiskolai képzésben is részt vett és részt vesz. A bölcsődei dajkáink is a kötelező 100 órás tanfolyamot elvégezték, úgyhogy tényleg szakképzett kisgyermeknevelő és bölcsődei dajka gárda veszi körül a gyerekeket, és így folyik a gondozásnevelés intézményünkbe. És mi a fő nevelési elve, célja a bölcsődének? Igazándiból a játékba való tanulás. Itt nincsenek, tehát a bölcsődében nincsen kötelező foglalkozás, amivel a kisgyermek éppen szeretne játszani, tevékenykedni,
azt ő szabadon választhatja, és a kisgyermeknevelők ezekbe a tevékenységekbe kapcsolódnak be, és az ő koruknak, fejlettségi szintjüknek megfelelően ismereteket nyújtanak, például színek tanulásába, tehát értelmi, érzelmi, akár szociális fejlődésébe, figyelem fejlődésébe. Nálunk így történik úgymond a tanulás. És hogyan tapasztalja, a szülők elégedettek a bölcsődei neveléssel? Én úgy érzem, és a visszajelzésekből is azt mondhatom, hogy elégedettek a szülők a bölcsődei ellátásunkkal. Most, hogy bővült a bölcsődének az épület száma, vagyis a használatba vétel száma, érezhető-e, hogy több gyermek jelentkezik a bölcsődébe? Igazándiból, akik fokozatosan szoknak befele, ők már fél évvel, évvel előtte jelezték a bölcsődei férőhely iránti igényüket. Azóta is, mióta ugye megtörtént a bölcsőde átadása, azóta is vannak jelentkezők, sőt már a 2023-24-es gondozási nevelési évre is van felírva több kisgyermek is. A szülők hogyan fogadták a mostani felújítást? Nagyon örültek neki, ugyanis tehát volt olyan gyermekünk, aki már járta még felújítás előtt álló épületünkbe, és most ugye visszaköltöztek, és hát ők teljes mértékben látják és tapasztalják, hogy mennyi különbség van az akkor és a mostani bölcsőde elhelyezés között. Amikor költöztek, illetve költöztek vissza az intézményben, tudták-e a szülők segítségét is igénybe venni, vagy szükség volt erre? Tudtuk, és szükség is volt rá, és szeretett, vagyis jó szívvel és jó kedvel is jöttek a szülők. Bútorok összeszerelésébe, cipelésébe tényleg nagyon sokat segítettek a szülők, és tényleg föl is ajánlották a segítségüket. Én kívánom, hogy sok erő, kitartás és lendület legyen a nevelőtestületben az újjáépítés ideje alatt is, és kívánok a munkájukhoz sok-sok egészséget és erőt. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm.